Ferenc pápa köszöntése a húsvétot ünneplő ortodox keresztényeknek. Korrigálták egy afrikai bíboros születési dátumát. Újoncok eskütétele a svájci gárdában. Itt a római riportokban. Továbbra is bizonytalan, hogy jövőre a katolikusok és az ortodoxok ugyanazon a napon ünneplik-e a húsvétot. A kérdés már évek óta napirenden van. Ferenc pápa a Regina Caeli elimádkozása során köszöntötte azokat, akik május 5-én ülték Urunk feltámadásának ünnepét. Invio con tanto affetto i miei auguri ai fratelli e alle sorelle delle chiese ortodosse e di alcune chiese cattoliche orientali che oggi, secondo il calendario giuliano, celebrano la Santa Pasqua. Il Signore risorto colmi di gioia e di pace tutte le comunità e conforti quelle che sono nella prova. A loro buona Pasqua. Ferenc pápa az apostoli palota erkélyéről üdvözölt egy egyesületet is, amely a pedofília ellen küzd világszerte. Accolgo con piacere l'associazione Meter, impegnata nel contrasto di ogni forma di abuso sui minori. Grazie per il vostro impegno e continuate con coraggio la vostra importante attività. Imád kért Brazíliáért, ahol egy várost áradások sújtottak, és külön üdvözölte az új svájci gárdistákat és családjaikat. Ahogy Rómában beköszönt a tavasz, az esős időjárás is megérkezik, így a szerdai általános audienciát a 6. Pál kihallgatási terembe kellett áthelyezni. Ferenc pápa folytatta katekézisét az erényekről. Ezen a héten a hitről, a keresztényt keresztényé tevő erényről elmélkedett. La fede è il primo dono da cogliere nella vita cristiana, un dono che va colto e chiesto quotidianamente perché si rinnova in noi. Apparentemente un dono da poco, eppure è quello essenziale. Kelet-Afrikában több mint 170 ember vesztette életét, és 185 ezeren kényszerültek lakóhelyüket elhagyni az özönvízszerű esőzések következtében. Desidero inoltre trasmettere al popolo del Kenya la mia vicinanza spirituale in questo momento in cui una grave alluvione ha tragicamente tolto la vita a molti nostri fratelli e sorelle, ferendone altri e causando una diffusa distruzione. Május 1-e Ferenc pápa kedvenc szentjének az ünnepe is. Oggi primo maggio con tutta la chiesa facciamo memoria di San Giuseppe Lavoratore ed iniziamo il mese mariano. Pertanto a ciascuno di voi vorrei riproporre la Santa Famiglia di Nazareth come modello di comunità domestica. Comunità di vita, di lavoro, di amore. A pápa ismét felszólalt a fegyvergyártásba történő nagymértékű befektetések ellen, amit a mások halálából való haszonszerzésnek nevezett. Május elején Venezuela új nagykövete átadta megbízó levelét Ferenc pápának. Y una bendición para mí, para el pueblo de Venezuela, tener la oportunidad de entregarle las credenciales como embajador de Venezuela ante la Santa Sede. Reciba los saludos del presidente Maduro, que le manda su cariño y su afecto. A találkozó során Ferenc pápa fontos kijelentést tett. A nagykövet a boldog José Gregorio Hernández, az 1919-ben elhunyt venezuelai orvos, professzor, az ország első lehetséges szentje szobrát tartotta a kezében. A Vatikán és Venezuela közötti kapcsolatok kiélezettek. 2016-ban a Vatikán közvetíteni próbált a venezuelai kormány és az ellenzék között, de a találkozók sikertelenül zárultak. Azóta Ferenc pápa időnként felemelte szavát a béke érdekében.
Nagy káptalanjuk alkalmából az irgalmasság fiai, más néven a kanosziak, és a Szent Gábriel testvérek találkoztak Ferenc pápával az apostoli palotában. Ő azt kérte, hogy hálával ismerjék el múltjukat, és bizakodva tekintsenek a jövőbe. Sono due atteggiamenti, l'ascolto e il coraggio, che richiedono umiltà e fede e che ben rispecchiano lo spirito e l'azione di San Luigi Maria e del padre de Saas, che pure vi hanno lasciato un trittico prezioso come bussola per le vostre decisioni. Dio solo, la croce scolpita nel cuore e Maria. Az irgalmasság fiai 1831-ben alakultak Velencében. A Szent Gábriel testvéreknek közel 1000 tagja pedig a világ számos országában segíti az oktatást és a szociális állapotok fejlődését. Ferenc pápa az apostoli palotában fogadta az anglikán közösség klérusát 2024-es prímási találkozójuk alkalmából. Most először tartották az eseményt Rómában. Canterbury jelenlegi érseke kifejezte háláját a pápai kihallgatásért. Thank you for your ministry as well, your Petrine and primacial ministry around the world. A pápa a maga részéről kiemelte a Nemzetközi Anglikán-Római Katolikus Egység és Misszió Bizottságának munkáját. Il Signore chiama ciascuno di noi ad essere costruttore di unità e anche se non siamo ancora una cosa sola, la nostra comunione imperfetta non deve impedirci di camminare insieme. A két egyház közötti kapcsolatokat konfliktusok uralták jó néhány évszázadon át. A második vatikáni zsinat után indult bizottság a két egyház közötti párbeszéd újjászületését jelentette. 1966-ban VI. Pál és az akkori Canterbury érsek közös nyilatkozatot írt alá, amely komoly párbeszédet kezdeményezett a két egyház között az egység ápolása céljából. Bár még mindig vannak akadályok, amelyek meggátolják a két egyház teljes újraegyesítését, a pápák és az anglikán klérus továbbra is ápolják ezt az ökumenikus kapcsolatot. Az ajtók tágra nyíltak, és meghallgatták aggodalmainkat. Kifejeztük aggályainkat, megosztottuk közös reményeinket. És ez ma is folytatódik Ferenc pápával. Legutóbb a szinodalitásról szóló szinódus első ülésszakán az ökumenizmus volt a téma, mondván, hogy ökumenizmus nélkül nincs szinodalitás. Ferenc pápa levelet írt annak a 300 papnak, akik részt vettek az ötnapos plébánosok a szinódusért elnevezésű nemzetközi találkozón. Levelében hangsúlyozza, hogy mennyire fontos a papok munkája, hozzátéve, hogy az egyház nem tudna tovább lépni az ő odaadásuk és lelkipásztori szolgálatuk nélkül. Azt is kiemelte, a lelkipásztorok tudják segíteni azt a folyamatot, hogy a különböző kultúrákból, hagyományokból és társadalmi rétegekből érkező embereket összehozza a szinódusi egyház. Occorre la testimonianza di vita. Siate preti bruciati dal desiderio di portare il Vangelo per le strade del mondo, nei quartieri, nelle case, soprattutto nei luoghi più poveri dimenticati. A pápa levele arra hívja a plébánosokat, hogy folytassák a szinodális és a missziós egyház építését saját helyi közösségeikben. De emlékezteti őket, hogy küldetésüket a világiakkal együttműködve kell megélniük, ami segíti azt is, hogy kevésbé érezzék magukat egyedül az evangelizáció feladatában. A papok nemzetközi találkozójának az volt a célja, hogy ösztönözze a diakónusok, a papok és a püspökök aktívabb szerepét a szinodális folyamatban. A 2024-es pápai évkönyv tele van meglepetésekkel. Amellett, hogy a pápa visszaállította a Nyugat Pátriárkája címet, egy bíboros születési dátumát is korrigálták.
Bár apróságnak tűnhet, ez a változás azt jelenti, hogy John Jewel kenyai bíboros, aki az év végén töltötte volna be 80. életévét, és ezért már nem lett volna jogosult konklávén szavazni, még 2 évig, 2026-ig megteheti ezt. A korábbi direktóriumokban Nairobi nyugalmazott érsekének születésnapja 1944-ben volt, ami azt jelenti, hogy 79 éves lenne. A hiba forrása az, hogy bár a kenyai születési évét ismerték, de a konkrét napot vagy hónapot nem. Ilyenkor a születési dátumként általában december 31-ét szokták feltüntetni. Most mind az évkönyvben, mind a Vatikán honlapján a bíboros születési dátuma 1946. január 1-je. Ez azt jelenti, hogy hivatalosan 78 éves, és 2026. január 1-jéig szavazhat a konklávén. Már nagyon sokan kifejezték szolidaritásukat a szentföldi konfliktust átélő emberekkel, többek között Ferenc pápa és a New Yorki Timothy Dolan bíboros is. Őszinte leszek, láttunk okot a sírásra, láttunk okot a mosolygásra. Láttunk sötétséget, láttunk fényt, láttunk halált, láttunk feltámadást. A bíboros különböző egyházi vezetőkkel találkozott Jeruzsálemben, hogy megvitassák a testvériség építése és a térségben folyó humanitárius munka lehetőségeit. Beszélt a palesztin és az izraeli elnökkel is. Bátorította őket, hogy találják meg a tartós békéhez vezető utat, és felszólított arra, hogy a pénzt inkább otthonok, kórházak és gondozási központok építésére költsék, mint sem katonai fegyverekre. A bíboros rövid látogatása során szentmisét mutatott be Pierre Battista Pizzaballa bíborossal, Jeruzsálem latin pátriárkájával. A szertartás azt is jelezte, hogy 75 évvel ezelőtt kezdődtek meg a pápai missziók Jeruzsálemben. Dolan bíboros a pápai alapítású katolikus közel-keleti jóléti szövetség elnöke. A szervezet a keleti egyházakat támogatja. Regnálása során Ferenc pápa számos gesztust tett a roma emberek felé. A többi között meglátogatta, vagy magánkihallgatáson fogadta őket, és kifejezte a szolidaritását velük. Egyik általános kihallgatása után Ferenc pápa váltott néhány szót Oszkár atyával, az egyik spanyolországi egyházmegye cigánypasztorációs megbízottjával. A pápa megállt, és két tanácsot adott nekem. Az első az volt, hogy fogadjuk szeretettel a romákat, és nyissuk meg előttük a kapuinkat. A második pedig az volt, tegyünk meg mindent, hogy otthon érezzék magukat. Azt mondta, hogy ne menjenek el, mert ha nem érzik magukat szeretve, ha nem fogadják őket szívesen, akkor elmennek. Ferenc pápa 2021-ben Szlovákiában Európa egyik legnagyobb roma közösségével találkozott. A pápa olyan lelkipásztori megközelítést sürgetett, amely integrálja az országban élő romák ezen közösségét. Dove c'è cura della persona, dove c'è lavoro pastorale, dove c'è pazienza e concretezza, i frutti arrivano. Non subito, col tempo, ma arrivano. Giudizi e pregiudizi aumentano solo le distanze. Contrasti e parole forti non aiutano. 2019-ben egy másik roma csoporttal találkozott a pápa, akiknek tanúságtételei nagyon meghatották. Amikor erről beszéltem a szemináriumi társaimmal, elsőként azt kérdezték, hogy lakókocsiban éltem-e, koldultam-e, és hogy a családom lopott-e pénztárcákat a Termini pályaudvaron. Ugyanebben az évben a pápa egy roma családdal is találkozott Rómában, akiket rasszista sértések és fenyegetések értek. A találkozón Ferenc pápa együttérzéséről biztosította őket és a hasonló helyzetben lévőket.
Nagyon barátságos emberek. Egy sokat szenvedett nép, amelyet továbbra is számos hátrányos megkülönböztetés ér, de ugyanakkor hálásak a kedvesség minden megnyilvánulásáért. Ha egy roma közösséghez tartozó ember megnyitja a szívét, akkor tényleg megnyitja azt az ember előtt, és amikor ad, akkor örökre ad. A romák továbbra is nehézségekkel szembesülnek nap mint nap. Az Európai Unió alapjogi ügynökségének adatai szerint a romák 80%-át veszélyezteti a szegénység. A vatikáni kertekben sok Máriát ábrázoló kép és szobor látható, mint például ez a Lourdi barlang. Az idén májusban, abban a hónapban, amelyet a katolikus egyház Mária különleges tiszteletének szentel, az érdeklődők számára a vatikáni kertek különleges Mária zarándoklatot kínál. Minden szombaton és szerdán a pápa általános kihallgatását követően a turisták és a zarándokok csatlakozhatnak egy vezetett sétához, amely végigjárja a világ minden tájáról származó Mária ábrázolásokat a kertekben. A kert több mint 57 hektárnyi területen helyezkedik el, amely Vatikánváros közel felét jelenti. A virágokban és a Mária képekben egyaránt gyönyörködhetünk a kertekben. A vatikáni múzeumok terei május és október között megtelnek zenével. A múzeum 11 koncerttel ajándékozza meg azokat, akik jegyet vásároltak a kiállításokra. A koncertekre este 6 és 8 között kerül sor. Az előadások helyszíne a Brazo Nuovo és a Pio Clementino Múzeum szoborgalériája lesz. A zenészek olasz konzervatóriumokból és nemzetközi hírű felsőoktatási intézményekből, különböző olasz városokból, Modenából, Nápolyból vagy Sienából érkeznek. A 7. éve megrendezésre kerülő kezdeményezés a vizuális és a zenei művészetek kapcsolatát emeli ki. Az előadásokat ajándéknak szánják a közönség számára. A csendőrzenekar a katonai pilóta zenekarral együtt nyitja meg a koncertsorozatot. A zenei évadot október 25-én a tengerészet zenekara zárja. A Vatikán zenekara szeptember 29-én a Szent Főangyalok ünnepén délután 5-kor fog játszani Castel Gandolfóban. Az előadások alatt frissítőket kínálnak a vatikáni múzeumokban. A Szent Péter Bazilika kupoláján túl egy másik jól ismert kép is Rómához kötődik. Ezek a piros, sárga és kék egyenruhába öltözött emberek, akik a Vatikán bejáratai előtt őrködnek. Ők alkotják a pápa hadseregét, a svájci gárdát. A Svájcból származó férfiak továbbra is lelkesen csatlakoznak a világ legkisebb hadseregéhez, amelyet 1506-ban alapítottak. Minden évben 2 hónapig képezik az új tagokat, hogy felkészüljenek a pápa és a Vatikán hivatalos védelmének feladatára. Svájc számára ez azért fontos, mert ez egy olyan imázs, amelyet az egész világon ismernek. Az egyik legismertebb dolog, amit az emberek Svájcról tudnak, az a svájci gárda. Szóval ez is fontos. És a szent oldalát tekintve is fontosnak tartom, hogy a világon mindenki láthassa, hogy vannak fiatalok az egyházban. Svájcban, ahol az emberek mintegy 30%-a katolikus, a svájci gárda példa arra, ahogyan a fiatalok meg tudják élni hitüket. Ezek az őrök tovább viszik majd életükben az örök városban tett szolgálatuk tapasztalatait. Talán jobban elköteleződöm az egyházban, ha visszatérek Svájcba. Ez a lényeg. Itt számos lehetőség van arra, hogy lelkileg növekedjünk mindannyian. Május 6-án 34 férfi esküszik hűséget a pápa védelmére, ahogy elődeik tették ezt több mint 500 éven át.
Pió atya boldoggá avatásának 25. évfordulója alkalmából 10 hiteles, eddig soha nem látott fényképet tettek közé róla, amelyeken imádkozik, levelet ír és mosolyog. Ezeket a pillanatképeket egy különleges személy készítette, Elias de Luto, aki a szent legintimebb pillanatait dokumentálta. Olyan volt nekem, mintha az apám lett volna. 7 éves kisfiú voltam. Apám kivándorolt Argentínába. Egyedül maradtam, apám nem volt jelen. Ő Padre Pio játszotta az anya és az apa szerepét, ezért úgy bíztam benne, mint egy szülőben. Volt szerencsém megölelni is őt. A Szent Pio alapítvány célja a szent iránti tisztelet népszerűsítése, ezért született a döntés, hogy közzéteszik ezeket a fényképeket. Az év folyamán a szent erekéit zarándoklatra viszik az Egyesült Államok különböző egyházmegyeibe. Emellett zarándokutakat is szerveznek abba az olasz városba, ahol Padre Pio meghalt. Az volt a vágyam, hogy tudtára adjam Pio atyának, kérjem a közbenjárását, hogy apává válhassak. Azokban az években, miután elszenvedtünk nem kevés veszteséget, azt mondták nekünk, hogy nem lehet gyermekünk. Luciano Dél-Olaszországban született, és édesanyja már kora gyermekkorától kezdve a szent iránti tiszteletet oltotta belé. Amikor a feleségével szembesültek a hírrel, hogy nem lehetnek szülők, a házaspár úgy döntött, hogy 2011-ben felkeresi Pio atya kegyhelyét, hogy imádkozzon a gyermekáldásért. 2015. szeptemberében pedig megszületett a fiúk, Sebastian. Következő adásunkban Ferenc pápa ünnepélyesen meghirdeti a szentévet, itt a Római Riportokban.